folytassa Nagy Lajos, a harmadik párharc második versenyzője. Még egyszer mondom, hogy az a lényeg, hogy mindenki a párját győzze le, tehát nem számít az abszolút helyezés, csak azt számít, hogy a párjánál jobb legyen a versenyző, és akkor ott van a legjobb négy között. És innentől a körülbelül. Szépen csúszni. Meg is van. A másik irányba. Ez is jó. Még a látványra is adunk egy kicsit. A két kör volt Nagy Lajostól. Rutinból megy, a másik is nagyon szép. Nagy Lajosnak kérünk tehát egy tapsot. Ő is túl van a párharcán.